Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Folytatódik ez a videó. Ez egy ismételten egy újabb napi vlog. Az előzőben mondtam nektek, hogy majd lesz egy új. Ma másnap van, Vivike ott van apukáméknál, illetve mentek játszóházba, vagy nagy erdőre, mert most jó idő van, de lehet, hogy játszóházba mennek, majd kiderül. Én pedig összeszedtem magam, délelőtt leültünk, egy kis házit csináltunk, egy kis elpakolás volt. Faluban van ugye egy ilyen kis bisztró, ahova szoktunk járni, és akkor Marci azt mondta, hogy ő egy gyrosz szeretne. Én pedig valami sajtgolyós dolgot választottam, felhívom őket, megrendelem, érte megyek kocsival, szóval nem kell sorba állni, ez egy ilyen új menü, és akkor azt fogom ma megenni, megkóstolni, ilyen kis rántott sajtgolyó, meg ilyen kis rizssel töltött dolog. Ez valószínűleg miket tettem videóban, majd meg is mutatom nektek, és hát annyira szép volt tegnap a hajam, de reggelre valahogy sehogy nem állt, úgyhogy most felkötöttem, és hát láthatjátok engem, halljátok, annyira fog a nap, de annyira, hogy én már nyári színben pompázom, úgyhogy van kedvetek, tartsatok velem ebben a videóban is. Úgy volt, hogy nézem a lyukt, de egyszerűen nem jutok el odáig. Most meg már éhes is vagyok, indulok az ebédért, úgyhogy nagyjából ennyi. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a vlogban is. Jó koszos a tükör. Na hát maradtam a leengedett hajnál. Olyan jó illata van ennek a sajtgolyónak, úgyhogy alig várom, hogy beleharapjak. Nagyon-nagyon sokan voltak, sok vendég volt. Hát itt ez az egyetlen egy normális kajáda a faluban, meg a legfinomabb is itt a közelben. Kisült a pizza, éhes vagy? Mondjad, édes, éhes vagy? Hát sziasztok mindenkinek itt ebben a vlogban. Ma nálam egy vasárnapi nap van, lassan vége a tavaszi szünetnek. Vivikét elvittem az egyik barátnőihez, az osztálytársához, áthívták játszani, úgyhogy délután megyek érte. És arra gondoltam, hogy akkor bontsuk ki azt a terméket együtt, amit az előző videóban már beharangoztam nektek. Ez pedig nem más, mint egy kárpit tisztító. Friss ropogós a csomag. A kárpit tisztítót a Geekbuying-tól kaptam ajándékba, úgyhogy a videó ezen része egy együttműködés alapján jött létre. Képzeljétek el, a Geekbuying ismételten megkeresett, hogy választhatok 2 termék közül. Az egyik egy porszívó lett volna, a másik pedig ez a kárpit tisztító. Mivel már kaptam tőlük 3 porszívót, ugye a robot porszívót, illetve 2 ilyen akkumulátoros porszívót, ezért emellett döntöttem, és remélem, hogy jó kis termék lesz. Előjáróban mondok róla nektek egy pár szót, és aztán meg fogjuk nézni, hogy hogyan működik a gyakorlatban. Illetve, ha minden igaz, akkor lesz majd egy kuponkód is, amit az én nézőim használhatnak fel, és olcsóbban tudják megvásárolni ezt a terméket. Ezt majd ide ki fogom írni, illetve a videó alatti leírásban megtaláltok minden ezzel kapcsolatos linket, illetve kuponkódot, úgyhogy bontsuk is ki. Szóval ez a kis kárpit tisztító, ez 500 wattos, szerintem nagyon jól néz ki már a doboza is, illetve rengeteg mindenre lehet használni, és pont ezért ezt választottam, ugyanis nem csak kárpitot, szőnyeget lehet vele tisztítani, hanem például a kocsiban az üléseket, vagy mondjuk lépcsőt, igaz nekünk lépcsőnk nincsen, de arra is tökéletes, illetve pont olyanoknak ajánlják, ahol kis állat van, házi állat, ugye a szőrök miatt, hiszen tudniillik, a macskák mindig ráfekszenek a nappaliban lévő bútorra, illetve a székekre, úgyhogy elég hasznos kis gépezet lesz. És akkor lesz benne nekünk 2 kefe is, egy kisebb, egy nagyobb kefe. Maga a készülék 4 kg-os, és elvileg csendes üzemmódban működik, ami nem zavar senkit. 2 vizes tartálya van, az egyikben megy a tiszta víz, ez 1,5 literes, ez pedig 8 decis, amiben a koszos víz kerül. Elég hosszú kábellel rendelkezik, 3 méteres, szóval nagyon könnyedén lehet vele mozogni, és ez a kis cső is elég hosszú, ez pedig 1,3 méteres. Úgyhogy nézzük is meg, most, hogy így elmondtam róla mindent, hogy néz ki. Szépen be van csomagolva, adtak hozzá egy ilyen kárpit tisztító folyadékot is. Elvileg ez egy ilyen kis konzol, helytakarékosság szempontjából erre rá tudjátok rakni. Van hozzá egy használati útmutató, de szép. Így néz ki a gép, ugye itt a 2 víztartály, van egy bekapcsoló gomb, könnyedén ki lehet szedni, és így visszarakni. Egy nagyobb kefe hozzá, ez pedig a kicsi. Itt van hozzá ez a kis cső, ezt is kibontom, abszolút nem nehéz, úgyhogy szerintem próbáljuk is ki.
Na hát akkor nézzük az összerakást. Itt az egyik tartályban volt még egy-két alkatrész, azt kiszedtük, és akkor ezt fogja párom felrakni. Ezek ilyen kis műanyag konzolok, ahogy láthatjátok. Illetve itt még akkor berakja mindent a helyére, hova való, a dugót is. Szóval igazából nem egy nagy dolog így összeszerelni, de úgy voltam vele, hogy inkább ő csinálja. A csövet is rákötötte, itt mutatom nektek, ez a nagyobbik kefe, illetve ez a kisebbik kefe. És igazából nincs is más hátra, mint hogy kipróbáljuk, ezt a gombot kell majd nyomni, amikor a vizet spriccoljuk belőle, nyilván most még nem működik. Itt van a víz, párom beleöntötte, maximum még lehet, ugye, és akkor volt ez a kis folyadék, amit adtak hozzá, abból adtunk egy ilyen kis kupaknyit, rácsavarjuk, és igazából próbáljuk is ki. Na, a videó további részében nem lesz hang, de szerettem volna megmutatni nektek, hogy milyen a hangja, ugyanis csendes működést ígér, hát én ezt nem tudom alátámasztani, tehát nekem ez nem volt csendes, nem volt nagyon-nagyon hangos sem, a kettő között mondanám, de abszolút nem csendes a működése, viszont nagyon jól teszi a dolgát. Itt éppen ugye az ülőgarnitúránkon próbáljuk ki, viszont mi előtte azért tettünk már egy próbát az egyik széken, és hát irgalmatlan mennyiségű kosz jött ki belőle, és ahogy láthatjátok, ezen a kanapén is van bőven, pedig nemrég vettük ezt a kanapét egy pár hónapja, és nyilván vigyázunk rá, és óvjuk, és nem eszünk rajta, és stb. De hogy a láthatatlan macskaszőr, illetve hát a mindennapi szennyeződés, majd mutatom a végén, hogy néz ki, de láthatjátok. A kisgép nagyon jól teszi a dolgát, és szerintem párom is. Kifejezetten megnyugtatta egyébként ez a tevékenység. Ő amúgy is nagyon-nagyon szereti az ilyen dolgokat, úgyhogy szívesen tesztelte és próbálta, és nagyon-nagyon tetszett neki. Fogjuk majd még a kocsiban próbálni, tavaszi nagy takarítás alkalmával. Ideje a kocsikat is rendbe rakni, és azoknak az üléseit így megcsinálni. Itt láthatjátok, hogy a vizes részlet ugye most megcsinálva, és akkor kipróbáljuk szőnyegen is. Láthatjátok, hogy milyen egyenletesen adagolja a vizet, nyilván ahogy párom nyomja a gombot, szóval ezt is el kell sajátítani, ezt a technikát, fentről lefele megy, újra felmegy, és megint le, és hát nagyon-nagyon jó illatú is volt a szőnyeg egy részről, más részről pedig nagyon-nagyon felfrissült, és nagyon jól tette a dolgát. Itt ugye a nagyobb kefével mentünk rá, de van kisebb kefe is, nyilván lehet változtatni, milyen bútorhoz használod, és milyen szőnyeghez. És itt mutatom a végeredményt, erre azért várni kell, hogy megszáradjon, és itt van a rengeteg láthatatlan kosz, amit most láttok. Itt pedig meg fogjuk próbálni egy másik kárpitos bútoron, egy széken, és itt is láthatjátok, ahogy adagolja a vizet párom, és ő nagyon szeret így szép lassan, komótosan dolgozni ezekkel a dolgokkal, és hát ezt is szépen kitakarítjuk. Lehet kevesebb vizet is hozzáadagolni, ez már ízlés kérdése, hogy ki mennyire nyomja meg azt a gombot igazából. Ezt is ki kell még tapasztalni, mert én szerintem itt egy picit többet raktunk rá, mint kellett volna, de hamar megszáradt és felfrissült ez a szék is, és jó illatú lett. Én összességében nagyon ajánlom ezt a terméket, minden tetszett benne, talán egy picit hangosabb, mint ahogy ígéri, de nem vészes, viszont nagyon-nagyon szépen kitisztított mindent, legyen az szó egy kárpitos székről vagy szőnyegről, és ezen felül mi még ugye a kocsiba is szeretnénk majd használni az autós üléseket kitakarítani, úgyhogy végeredményben azt gondolom, hogy ezért az árért egy nagyon jó kis gépet kaptunk, ráadásul könnyű a kezelhetősége, nem igényel okos eszközt, nem sok gomb van rajta, könnyű volt összeszerelni, és könnyű volt utána kitakarítani, könnyű súlya van, lehet hordozni, és nézzétek meg, mutatom, hogy milyen kosz jött ki ebből. Itt is látszik, hogy nagyon-nagyon jól tette a dolgát. Folytatódik ez a videó, méghozzá egy kis filmajánlós résszel, és azért gondoltam, hogy ebbe egy pár perc erejéig rabolom az időtöket, mert
Igaz, hogy mostában nincsen ilyen sorozat, de az nem azt jelenti, hogy nem nézek Netflixet, és hiányoltátok, külön sorozatot nem akarok már, úgyhogy most csak gyorsan ilyen felsorolásszerűen elmondom nektek, hogy mik azok a filmek, amiket az elmúlt, hát egy nagyjából fél évben néztem, úgyhogy ezzel kezdünk, vagy folytatjuk ezt a videót. Én már előkészültem ide a laptopommal, ugyanis az egyik kommentelő írt egy pár hónapja vagy hete, és oda felsoroltam egy párat, és mivel már nem írom a füzetembe, hogy miket nézek, így nekem is nehéz így visszagondolkozni. És akkor nézzük is meg, hogy mik voltak, amiket akkor ajánlottam. Legelső a Kamaszok. Azt írtam róla, hogy egy 4 részes, nagyon megdöbbentő és elgondolkodtató sorozat. Minden rész egy snitből áll, ja tényleg, nincs benne vágás, ez azért is különleges és iszonyat durva ez a sorozat. Nagyon megdöbbentő és elgondolkodtató sorozat, a végét nem lehet kibírni sírás nélkül. Minden olyan anyuka vagy szülő nézze meg, akinek kamasz gyermeke van. Nagyon megbotránkoztató, ugyanakkor nagyon-nagyon elgondolkoztató. A következő film, ezek amúgy Netflixesek, finom, csak erős idegzetőeknek ajánlom. Ha tetszett a Jeffrey Dahmer sorozat, akkor azt szorozd meg 100-zal, miután megnéztem a filmet, nem voltam túl jól. A pulzusom az egekben volt, pedig bírom a horrort, de ez túlment mindenen. Tényleg ez egy nagyon durva film volt, olyan jellegű, amilyet én nem is nagyon néztem mostanában. Nagyon nehéz volt végignézni, de végignéztem, de még egyszer biztos nem nézném végig, ez nagyon-nagyon durva. Nagyon. Nem mondom el, miről szól, de olyan dologról, amiről nem is gondoltam volna. Aztán Futni mentem, magyar film, ezt ugye moziba is adták, illetve felkerült a Netflixre, amit írtam akkor róla, nekem nagyon tetszett, vicces, tipikus magyar film, könnyen érthető, szuper színészekkel, és tényleg olyan, hogy ezt pár év múlva is simán megnézném, mert tetszett, meg jó volt. Következő, le fog merülni a telefonom, úgyhogy gyors leszek, Amerikai gyilkosság, Gabi Petito, igaz történet alapján, tetszett, jól megcsinálták, végig sírós sorozat, zárójelbe számomra. Egy amerikai youtuber lányról szól, aki szerelmes lesz egy fickóba, és elindulnak egy ilyen amerikai körútra. Vlogolnak, meg megmutatják, hogy milyen csodás az életük, de hát tudjuk, hogy ez általában nem így szokott lenni, akik nagyon-nagyon mutatják, hogy minden szuper, azoknál nem így van. Sajnos ez egy megtörtént, igaz történet alapján készült dolog, és érdekesség, hogy Gabinak még mindig megvan a YouTube csatornája, és több millióan nézték meg már ezt a videót, mert hogy ez egy valós történet, ahogy mondtam az elején, végig sírtam, és nagyon-nagyon tetszett, hát elgondolkodtató volt ez is. Aztán a következő a Kamu Profil második évadja, ez mindig belelóg ide a számba, elrakjuk. Ha tetszett az első, ezt is imádni fogod, szerelmes sorozat, sok fordulata, bár kevesebb benne a 18 pluszos rész, mint az első évadban. Igen, tetszett, nagyon tetszett, viszont tényleg azt mondom, hogy az elsőhöz képest gyenge volt, de mindenképpen nézd meg az első évadot, és utána kezd vele a másodikban, mert amúgy meg nem fogod érteni. Deep Water, mély víz, Ben Affleck játszik benne, nagyon szuper kis film, tetszett, viszont ez nem Netflixes, mert ez egy régi film volt, féltékenységről, kapcsolatról, hűtlenségről, ilyesmiről szól, úgyhogy nagyon-nagyon tetszett, és itt megemlítettem még, amik nem jöttek be, ez itt akkor a majdnem terhes volt, unalmas és vontatott volt, valóban az volt, alig vártam már, hogy vége legyen, abszolút nem volt nekem se vicces, se ami lekötne. Baby Girl, ezt odaírtam, hogy zárójában, hogy most adják a mozikban. Számomra nem volt jó a szereplőválasztás, sem a sztori, nagyon gyenge, sokkal többet vártam. Nicole Kidman a főszereplő, hogy a moziba adták, vagy még lehet, hogy adják. Egy 2,5 órát vett el az életemből, egy vontatott, egy nagyon-nagyon gyenge film, gyenge színészi teljesítmény, egyszerűen borzasztó volt ez a film, annyira felhájpolták, hogy megmutogatták, és visszanéztem így a Mafabon, meg több helyen is, és nagyon-nagyon lehúzták a nézők, tehát ez nagyon gyenge volt. Na és nézzük azokat, amiket azóta sikerült megnézem. Az első az egy olasz film, és egy dráma, egy könyv alapján készült film, ez pedig nem más, mint a Gyerekvonat. Ja igen, ez nagyon-nagyon jó volt. Olaszország déli részéből szállítottak gyerekvonattal a háború idején Milánó környékére ezeket a gyerekeket, és rájöttek, hogy ott mennyivel másabb az élet, mint ahol ők vannak. Egy kisfiú szemszögéből látjuk ezt az egész dolgot, aki hegedű művész akar lenni. Nagyon-nagyon tetszett, sírós, érzelmes, és igen, nézzétek meg. A következő film, az pedig nem más, mint az Engedj el mindent.
Ez egy hölgyről szól, egy középkorú, hát 40-45 éves körüli nőről, sajnos gyógyíthatatlan betegségben szenved, és az az utolsó kívánsága, illetve úgy akarja tervezni az életét, hogy ha ő meghal, akkor nyugodtan haljon meg. Tudja, hogy jó helyen vannak a gyerekei, meg a férje, meg minden, és egyébként ez egy svéd dráma. Aztán a nagyon nagy kedvencem, amit először úgy félvel kezdtem el nézni, mert mondom, én nem szeretem az ilyen kütyűvel kapcsolatos dolgokat, meg ezeket a science fiction, de valamiért annyira megfogott a bemutatója, és ez nem más, mint Cassandra. Ez egy német, igen. A németek elég durva filmeket készítenek. Sorozat volt, egy mini sorozat, és horror, 18 pluszos. Arról szól, hogy van egy ilyen robot, aki ott van, ilyen háztartási robotod van, mindent megcsinál, minden fasza, tényleg kitakarít, felvágja helyetted a répát, és stb. Aztán bedurvulnak a dolgok, mert kiderül, Cassandra nem olyan, amilyen. Azóta is a fülembe cseng ez a Guten Morgen zene, amivel ébreszti mindig a családot, úgyhogy igazából nekem tetszett nagyon, mert ilyen jellegűt még nem néztem, úgyhogy nézzétek meg, mert nagyon érdekes, és lehet, hogy egy kicsit olyan hülyeségnek tűnik egyébként az egész, de ki tudja, lehet 1-200 év múlva tényleg ilyen robotok lesznek, akik segítenek nekünk a háztartásban, már mind nem nekünk, hanem majd az utódainknak, úgyhogy nem áll szerintem olyan messze a valóságtól ez a dolog. A következő sorozat pedig azért kattintottam rá, mert YouTube-bal kapcsolatos, és hogyha ilyen influencerkedéssel kapcsolatos dolog van, az úgy gondolom, hogy mindig hasznos, mert láthatok olyan dolgokat is, ami nem feltétlenül hozzám kapcsolódik, de lehet belőle tanulni. Ez pedig nem más, mint az Alma Ecet. Tehát itt 2 hölgyről van szó, akik mind a ketten híres influencerek Ausztráliában. Na most ez egy megtörtént esemény alapján történik. Az egyik influencer, ő valóban beteg és rákos, a másik pedig betegnek tetteti magát, és lájkokért, illetve megosztásokért és mindenért cserébe eljátsza azt, hogy ő egy agydaganatos lány, és erről szól ez a sorozat, hogy hány millió embert, követőt, céget és mindenkit vert át, és hogy ívelt felfele a karrierje, aztán lefele. Megtörtént esemény, ajánlom, nézzétek meg, és vonjátok le magatoknak belőle a következtetéseket. És 2 sorozat, amiről nagyon nem akarok mesélni, csak megemlítés, ugye a Szolgáló lány, évek óta várjuk a Szolgáló lánynak a legújabb évadját, és ugye hetente keddenként jön ki egy rész, túl vagyunk az első 5 részen, most egyenlőre csak feliratozva lehet nézni, de én már nem bírom kívánni a szinkronizált, úgyhogy én így nézem feliratozva. Ez egyébként a Maxon van, az HBO Maxon én lemondtam, viszont van egy fickó, aki a videóra minden héten feltölti, és még nem szedték le, úgyhogy én ott szoktam megnézni. Nagyon tetszik, elvileg ez a záróévad, úgyhogy én nagyon drukkolok annak, hogy June és Nick jöjjön össze, és visszakapják Hannát, úgyhogy imádom, megérte rá várni, nem tudom hány évet, 3 évet, azt hiszem annyit vártunk erre az évadra, illetve hát a napokban jött ki a You, Joe Goldberges sorozat, az 5. évaddal, mind a 4 évadot megnéztem, nekem konkrétan így most visszamenőleg a 2. évad volt a kedvencem, ebben az évadban is alakít Joe, visszakerül New Yorkba, és hát itt aztán minden lesz. Itt én ezt a 10 részt, ezt 3 nap alatt daráltam, de most tavaszi szünetben, mert nem bírtam magammal, és nagyon-nagyon hiányozni fog ez a karakter. Tudjátok, vannak olyan gonosz karakterek, akik nagyon közel állnak hozzátok, és megkedvelitek őket. Na, nekem ilyen például a Szolgáló lányból Lydia néni, és a You-ból pedig Joe. Én végig neki szurkoltam, hogy minden klaffoljon és rendben legyen, úgyhogy nagyon-nagyon tetszett ez a sorozat, nézzétek meg. Az utolsó pedig egy nagyon-nagyon érdekes film volt itt a Netflixen, illetve bocsánat, nem film, hanem ez is sorozat volt, méghozzá a Rossz Társaság. Hú, hát ez nagyon-nagyon tetszett. Szintén youtuberkedésről szól, és megtörtént esemény alapján olyannyira, hogy képzeljétek el, akiről szól ez a 3 részes sorozat, a mai napig youtuberkedésből él, és hát ezzel nem is lenne gond, ha nem egy gyerekről beszélnénk,
ugyanis arról szól, azokról a gyerekekről, akiket rákényszerítenek arra, hogy videózzanak, és ebből pénzt keressenek, és fenntartsák a családot. Biztos, hogy nagyon jól hangzik, meg nagyon szépek azok a videók, amit amúgy Vivike is szokott nézni, például Nastya, meg nem tudom kik ezek a kisebb lányok, akik úgymond bontogatnak, ajándékokat kapnak, megmutatják a csodás életüket. Na ebben a sorozatban kiderül, hogy mondjuk itt pont nem Nastyáról van szó, hanem most nem jut eszembe már a gyerek-influencernek a neve, hogy hogyan lett egy aranyos, kedves kislányból, aki éppen csak megjelent a YouTube-on, egy depressziós, egy nagyon-nagyon furcsa kislány, akinek elvették a gyerekkorát, emiatt, hogy a YouTube-on állandóan szerepelnie kellett, és nem volt élete, és hát emögött természetesen mindig csak egy felnőtt állhat, az édesanyja, aki belehajszolta ebbe. És mivel, hogy ez egy igaz történet, kíváncsi voltam, hogy mi történt azóta a lánnyal, és képzeljétek el, a mai napig gyárt videókat, de sajnos most már nem csak a YouTube-ra, hanem egyéb oldalakra is. Ő nagyon-nagyon elment, és a törvény nem tett semmit ez ellen. Nézzétek meg, érdekes. Szóval szeretem az olyan sorozatokat, filmeket, amik ilyen a YouTube-bal kapcsolatosak. Úgyhogy ennyi volt ez a kis film ajánlós rész, és majd még jövök ebben a vlogban. Sziasztok mindenkinek itt a videó végén. Bevallom őszintén, jó pár nap, sőt, egy-két hét is eltelt, mióta az utolsó jelenetet forgattam ebbe a részbe, a filmajánlóst, úgyhogy most le szeretném zárni a videót, mert ebben a részben már semmi extra nem lesz. Ma egyébként nálam egy hétfői nap van, és éppen főzök, és kóstolás lesz, amiket ettem be. Úgyhogy ennyi lett volna mára ez a rész, remélem tetszett nektek. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és hamarosan jövök majd egy újabb napi vloggal, mert rengeteg program lesz mostanában itt a környékünkön, és szerintem valószínű, hogy készül majd belőle egy kis napi vlog. Úgyhogy mindent megtaláltok a videó alatti leírásban, és találkozunk akkor egy következő videóban. Legyen szép napotok, sziasztok!